nagyapja szerzeményét játsza nagybőgőn a 11 éves Virág Sanyika. A kisfiú nem régóta ismerkedik a legnagyobb vonós hangszerrel, mégis profi zenészeket megszégyenítő szólókat ad elő. Egyszerűen megtetszett, és mindig szerettem, mikor volt otthon cellónk, és akkor én azon kezdtem muzsikálni, és akkor így elkezdtem, és akkor megtetszett a bőgő, és azt mondtam, hogy én bőgőzni szeretnék, és akkor volt a koncertök, akik jöttek oda a bőgőt, és akkor így elkezdettem bőgőzni. A szabadkai Kurina Verebes család több mint 200 évre tudja visszavezetni zenész őseit. Sanyika nagybátyja a Zeneakadémiát végzett hegedűművész, mégis szívesen muzsikál családjával. Hála Istennek van egy ilyen gyerek, egy ász mondjuk a családunkban, aki kivál, hát ilyen picinek nem tudom, hogy volt-e valamikor ilyen zenész, meg hát vannak is voltak, de hát... Ilyen, örülök, hogy ilyen családom van, hogy így tudunk játszani együtt. Kurina Verebes Gusztáv az egyik legismertebb vajdasági mesterprímás. Nemzetközi versenyeken is elkápráztatta a közönséget virtuóz hegedű játékával. Most főleg zongora kísérettel támogatja unokáját a nagybőgőn való muzsikálásban, bár kiskorában hegedűsnek szánta őt. Vonó kerül a pólyába. Hát őnek is ez történt, mikor megszületett. De viszont, mikor nagyocska lett, ő azt mondta, hogy ő neki nem hegedű kell, nem az a nagy bum-bum. Nem létezik ott, te ezt szereted? Tati, mert ugye úgy nevez, hogy Tati a kisgyerek, Sanyikám. Nekem csak ez kell. És ő ugye akkor fogott egy kis csellót, ami ugye nem bőgő, de viszont mindig azt csinált, hogy a ritmus szekcióba állt be, kísérni szeret, ma már nagyon szépen kísér is, és szólózik is. A fiatal tehetség jelenleg a szabadkai zeneiskolába jár, de családja külföldön is szeretné taníttatni. Ezután pedig nemzetközi karriert jósolnak Virág Sanyikának.